Sziasztok! Új hétvége, új videó. A mai videó egészen véletlenül megint arról fog szólni, hogy miket vásároltunk és miket tervezek főzni az elkövetkezendő egy hétre. Most péntek van, és hát egy kis elővásárlást csináltam, meg aztán egy picit most máshogy alakul a hétvégénk is. Vasárnap Tomi unokatesójáékhoz megyünk vendégségbe, de csak délután, úgyhogy ebédre mindenképpen valamiről gondoskodni kell. És hát már hétfő óta a fejemben kattog az, hogy zöldséglevest szeretnék enni. És igen, erre elkezdtem vadászgatni zöldségkeverékeket, és tegnap randiztunk a Tomival a Tesco-ban, és sikerült is lőnöm egy zacskó zöldségkeveréket. Egyébként ez zöldségleves mix. És hát van ebben répa, kelbimbó, karfiol, akkor zöldbab és borsó, ha jól látom. Igen, tehát zöldségek változó arányban, sárgarépa, póréhagyma, azt nem láttam, mindegy, zöld borsó, zöldbab, zeller, karfiol, szárzeller, kelbimbó és petrezselyem, gyökér gondolom én. Na mindegy, szóval ebből gondoltam, hogy levest akarok főzni, és szerettem volna még káposztát is venni hozzá, mert beette az agyamba ez a gondolat. Szóval szerettem volna még káposztát is venni hozzá, mert valamiért befészkelődött ez az agyamba, hogy káposztát is szeretnék belefőzni. Hát végül van benne kelbimbó, úgyhogy nem tudom, hogy ebből mi lesz, vagy mi se. De a lényeg az, hogy zöldséglevest fogok holnap főzni. Aztán a következő ötletem volt, 1000 éve nem ettem mákos tésztát. És az egy dolog, hogy 1000 éve nem ettem mákos tésztát, viszont életemben soha nem főztem, vagy nem csináltam mákos tésztát, mert ehhez olyan nagy tudomány nem kell. És ehhez vettünk itt lent a kis sarki kínaiban darált mákot. Na most ez azért van kibontva, és most, hogy nincs itt a Tomi, ezt nem hallja, de miután hazajöttünk, utána néztem meg a lejáratát, mert ugye azért kínaiaknál, a kínai boltoknál erre azért ügyelni kellene, de én nem ügyeltem rá, és ez 22-én, azaz 2 darab nappal ezelőtt lejárt a szavatossága, úgyhogy kibontottam, megnéztem, hogy nem-e avas vagy valami, semmi baja nincsen, de beraktam a hűtőbe, és most ott tárolom, amíg meg nem esszük, és remélhetőleg a Tominak nem jut eszébe megnézni a lejáratát. És mákos tésztához vettem 2 csomag széles metéltet, ezt most vettem hazafele jövet az Aldiban. 250 grammos, és egyébként 300 forint, szóval semmi ára nincsen, legalábbis szerintem, aztán lehet, hogy tévedek, de mindegy. Szóval a lényeg az, hogy ez egy 8 tojásos széles metélt, ebből 2 zacskót vettem, mert lehet, hogy nem lenne elég egy étkezésre biztos, hogy elég lesz ez, de hát lehet, hogy nem csak szombaton, hanem majd vasárnap is enni akarunk. Úgyhogy nem tudom, mindegy. Szóval vettem 2, és még egy dolgot vettem most az Aldiban, hazafele jövet, lencsekonzervet. Ugye megettem a babot, még van egy kis adag virágbab a fagyasztóban, és akkor egy darabig nem akarok babfőzeléket látni, enni, rágondolni se. Úgyhogy lencsefőzeléket már régen ettem, nagyon alacsony áron van, nem is tudom, majd kiírom nyilván. Szóval tök jó áron van, minek vesződjön az ember a lencsefőzésével, ha nem muszáj. Úgyhogy jelen pillanatban itt tartunk, és hát aztán majd menet közben még fogunk vásárolni. Ugye most péntek van, azt hiszem ezt mondtam, és hát lehet, hogy holnap elmegyünk még a Tomival vásárolni, nem tudom, hogy vasárnapra mit tegyünk,
de bármit is találunk ki, ahhoz meg kell venni a hozzávalókat, és jövő héten, hétfőn és kedden szabadságon leszek, csak úgy. Főnököm nem értette, hogy most mit akarok. De a lényeg az, hogy kivettem 2 nap szabit. Nagyon élveztem a múltkor azt, hogy hétfőn, amikor mindenki dolgozik, akkor én szabadságon vagyok, úgyhogy ezt szeretném így megismételni. Úgyhogy a jövő hétre nem is fogok nagyon most vásárolni semmit, maximum, hogyha valamit nagyon látok és nem akarom otthagyni a boltban, nehogy elfogjon. Szóval az a tervem, hogy hétfőn fogok elmenni reggel vásárolni, lehet, hogy Tomi is velem jön, nem tudom. Addigra kitalálom azt, hogy miket szeretnék főzni jövő hétre, és majd hétfőn fogok bevásárolni a jövő hétre. Na, ezt most megmondtam. Na, sziasztok egyelőre! Szombat reggel van, és úgy volt, hogy a Lidlbe megyünk, de nem volt hozzá hangulatom. Helyett elmentünk az Aldiba, úgyhogy most sétálunk hazafelé, és akkor mindjárt megmutatom, hogy miket vettünk. Persze van egy csomó dolog, amit nem akartam venni, nem volt felírva, de sikerült. Szóval elköltöttünk 16 000 forintot, és nézzük, mi került 16 000 forintba. Vettünk 3 pogácsát, ebből hazafele már a Tomi megevett egyet. Aztán holnap ebédre vettük ezt a fokhagymás, fűszeres, marinádos csirkemellet, mert megmondom őszintén, nem volt kedvem most nekem nagyon főzögetni. Aztán Tomi vett egy paranyica sajtot magának, ugye ezt szereti. Aztán én vettem magamnak egy szérumot, nem tudom miért, meg ilyesmi, arra gondoltam, hogy majd szép leszek tőle, úgyhogy vettem ilyen niacinamidés cink szérumot, hát nem tudom, kíváncsi leszek rá, na mindegy, csak a kezembe akadt. Aztán vettünk egy hálóhagymát, egészen pontosan ezt a Tomi vette, azt mondta 400 forint per kilóért övétek lett volna ott hagyni, úgyhogy szépen eleszegeti majd. Aztán végül is kellkáposztát vettem a levesbe. Volt még 3 fej káposzta, sima káposzta, fehér káposzta, egyet kivettem. Aztán észrevettem, hogy volt egy jó nagy ilyen benyomódás, aztán vissza is raktam, és arra gondoltam, hogy akkor lesz inkább kellkáposzta a leveshez. És igen, alulról túrtunk egy kisebb fejet, mert ugye minek olyan sok. Aztán hoztunk 10 darab tojást, ez extra sárgájú mélyalmos tojás. Akkor nekem már fogyóban van az édesítőszerem, és a mákos tésztához is édesítőszert fogok használni, csak megpróbálom ledarálni, mert ugye ez ilyen kristálycukor kiszerelésű, és nekem olyan porformájú kell, úgyhogy majd remélem sikerül ledarálni. Aztán a Tomi vett egy brinzát, hát ez egy kicsit megsínylette a hazahozatalt. És szintén Tomi vett ilyen darabolt paradicsomot, mert majd valamikor paradicsomos húsgombócot szeretne készíteni, és ahhoz kellett ez. Aztán hoztam haza 3 szem krumplit, csak ilyen biztonsági tartaléknak, de úgy külön tervem nincs egyébként vele. Akkor egy 850 g-os bödönjoghurt jött haza, ez megint ugye a Tomihoz kerül, illetve az ő pocakjában fog eltűnni elég gyorsan. Aztán ugye itt van egy csokorrózsa, ami a Szafikának jött, akkor Tominak egy kis alma, mert én ugye ott vacakoltam a gyümölcsöknél, hogy kéne valami, de tegnap a Tomi hazahozott egy hatalmas görög dinnyét, úgyhogy végül is nem vettem gyümölcsöt. Aztán rösztit hoztam, ez ilyen zöldfűszeres, ezt is csak azért, hogy legyen valami, illetve hát majd még ugye a hús mellé majd jól fog jönni, de ez csak ilyen végszükség esetén, ha nem tudom, hogy mit tegyek, akkor előkapom. Aztán vettünk egy üveg vörösbort, egy sauskát, hát ezt a vendégségbe vettük, aztán egy habzóbort, ezt igazándiból csak azért, mert akciós volt, aztán
Igazság szerint azért keveredtünk az ilyen tisztasági dolgok közé, vagy hogy mondjam, mert kellett egy testápoló, mert elég száraz a bőröm, úgyhogy vettem egy testápolót, és ha már ott nézelődtünk, akkor vettem észre a szérumot, mert egyébként nem nagyon szoktam ilyen helyen, mármint hogy Aldiba, meg Lidlbe ilyen arcápoló terméket vásárolni, de most ez így adódott, mindegy, szóval vettem egy testápolót is. És azt hiszem ennyi volt, 16 000 forintért. Na hát hétfő van, és nem is csak reggel, hanem most már lassan 10 óra lesz. Eltököltem az időt a készülődésre, és nem is a készülődésre, csak úgy eltököltem az időt. Úgyhogy most fogok elindulni. Hát szerintem ebből csak Lidl lesz, mert volt egy olyan gondolatom, hogy az Auchanba megyek, de aztán meggondoltam magam. Nem kell túl sok minden, mint általában. Aztán kiderül, hogy mit hozok haza. Amit most a hétre gondoltam, hogy főzök, az, mivel hogy hétvégéről maradt kálkáposzta, mert ugye zöldséglevest csináltam, és abból maradt egy csomó kálkáposzta, vagyis mindegy. Úgyhogy arra gondoltam, hogy frankfurti levest fogok csinálni, mert pláne, hogy kommentben Judit írta, azt hiszem, hogy frankfurti levest készített a hétvégén, és megkívántam. Szóval frankfurti leves lesz, illetve még valószínűleg lesz mákos tészta is, de nem tudom, hogy mikor fog elkészülni ez az egész, mert hogy még itt pofázok 10 órakor. Na, ez lesz mára, aztán vacsorára átmegyünk anyósomhoz, aztán holnapra szerintem az itthon lévő szójakockából fogok ilyen szójapörköltet csinálni, ugye tészta is van, és az 2 napra lesz, ugye az kedd szerda, és akkor csütörtök péntekre lencsefőzeléket gondoltam, hogy csinálok, ahhoz már ugye megvettem a lencsekonzervet, úgyhogy tényleg olyan sok minden nem kell. Veszek tojást, mert most így reggelikre tojást gondoltam, hogy csinálok, ugye megint ez a rizses valamis reggelikre gondoltam, úgyhogy ilyesmiket fogok főzni, és aztán majd hát meglátjuk, hogy mi változik, vagy mi kerül még a kosárba, ami nem volt felírva. Na jó, akkor most már elindulok, mert soha nem lesz belőlem semmi. Na, megjöttem, hát 3:11 van, úgyhogy az ebéd az csúszni fog. Egy körülbelül 16 000 forintot sikerült megint otthagynom a Lidlben, és úgy látszik, hogy amit hó elején olyan nagy rössel megígértem magamnak, hogy most aztán átcsapok spórolásba, hát ez nem nagyon jön össze. Kipakolok, és úgy mutatom meg. Hát akkor kezdjük itt. Vettem egy zabitalt, ez a szokásos reggeli kávéimhoz, amit mostanában szoktam inni. Arra gondoltam, hogy nem ártana visszaállni a tejre, mert még a végén leáll itt az enzim termelésem, és laktózérzékeny leszek. Na, mindegy, szóval vettem egy zabitalt. Még van itthon egyébként egy kis, most a mandulaital volt az, amit a Tesco-ba vettem, de lassan az elfogy, úgyhogy szükség lesz rá. Aztán kuponra vettem egy csomag újhagymát. Ezzel konkrét tervem nincsen, szépen megpucolom, felkarikázom, és eldobozolom, és akkor hát szerintem egy 2 hétig tuti, hogy jó, és akkor bármihez fel tudom használni. Vettem 10 darab tojást, ez most mélyalmos és extra sárgájú tojás, és ráadásul elles is. Ugye most több tojást szándékozok enni a héten. Aztán, na ez különösebben nem volt erre szüksége, mert a császárszalonnál viszont nagyon szeretem, és kuponra volt, úgyhogy vettem belőle 2 is, azt nézem a lejáratát. Szóval ez tényleg nagyon finom, szóval megvettem. Aztán ezt a sertés rudacskát vettem a leveshez, a mai leveshez. 94% húst tartalmaz. Én általában a frankfurtiba úgy szoktam beletenni, hogy felkarikázom és lepirítom.
közben tüsszentettem egyet. Na hát ezek se voltak felírva, egyszerűen rá vagyok függve, most megint akciós volt, azt hiszem kuponra, nagyon remélem, úgyhogy vettem gyorsan kettőt, vettem egy sima sertéseset, és vettem egy chili paprikásat. Mind a kettőt nagyon szeretem. Aztán ezt a Tomi kérte, hogy hozzak neki egy Kinder Bueno-t, és ez a zappehely is most kuponra akciós volt. Általában a Tomi a nagy szeműt szokta fogyasztani, de hát ugye szóltam neki, hogy most erre van kupon, hogy hozzak-e vagy nem, és azt mondta, hogy kéri, úgyhogy ezért lett ez most véve. Aztán fülcinca, hát ebből már csak pár darab van, úgyhogy kellett venni. Aztán gondoltam, hogy megint veszek egy kis ilyen joghurtot, ilyen probiotikus vagy prebiotikus joghurt, nem, ez probiotikus, de mindegy, szóval vettem ilyen joghurtot. Na, aztán ez nem volt felírva. Igazság szerint már egy ideje készülök elmászni a Rossmannba, mert kell azért egy-két dolog, például hajfesték, meg mi kell, mindegy, szóval meg ilyen kontaktlencse folyadék, mindegy, szóval kellene már egy pár dolog, és még nem vitt rá a lélek, viszont az arclemosóm is erőteljesen fogyóban van, és akkor megpillantottam, hogy van a Lidlben arclemosó. Hát most ezt megpróbáljuk. Egyébként nem volt vészes az ára. Aztán úgy gondoltam, hogy ha lúd, akkor legyen kövér, kellett, vagyis hát lassan el fog fogyni a ruhaöblítő is, úgyhogy arra gondoltam, hogy most egy különlegesebbet választok, mármint illatot, tehát nem ezt a sima saját márkás ruhaöblítőt, hát majd meglátjuk, de bizonyára el fog fogyni. Aztán, ezt már egyszer mutattam nektek, de akkor csak fotón, hogy a Lidlben lehet kimcsit kapni. Kétféle van, ez a fajta, meg a vegán verzió, ami fogalmam sincs, hogy mitől nem vegán ez, de van vegán verzió. És hát elvileg ugye csípős, nem tudom mennyire az, de ugye, mint mondottam, volt reggelente, most ilyen rizses, tojásos dolgokat akarok enni, szóval egy kicsit ugye a keleti irányba, és arra gondoltam, hogy nem tesz rosszat, ha egy kis kimcsit is fogok hozzá enni. Ez egyébként elvileg az ilyen fermentált cuccok jót tesznek a bélnek. És akkor jön, amire nem nagyon volt szükség, de ma ünnepnap van, a névnapom van, de most nem kell ezért itten hanyat esni, csak egyszerűen vettem itthonra egy Proseccót, meg anyóshoz vagyunk vacsorára hivatalosak, és ezért vettem kétféle Proseccót, az egyiket elvisszük anyóskámhoz, a másikat meg itthon megisszuk. És akkor itt van még két dolog, amire nem volt égető szükség, csak úgy gondoltam, hogy belecsapok a lecsóba. Nézegettem a fagyasztópultba, hogy mik vannak, és arra gondoltam, hogy ezt most meg akarom kóstolni, ez a hát ilyen zöldség nuggets, csípős elvileg, úgyhogy erre is kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Hát én szeretek kísérletezni, meg nekem egyáltalán nincsen azzal problémám, ha nem mindig húst eszik az ember, de azért bebiztosítottam magamnak a húst is, és most bécsi szeletet vettem Karajból. Ilyet se ettem még soha, de arra gondoltam, hogy ezt is ki kéne próbálni. Arra ügyeltem, hogy ez se darabokból formázott legyen, hanem elvileg ez is szelethúsból van. Hol van? Szóval 61% sertés karaj, tehát nem ilyen darabokból formázott elviekben. Úgyhogy arra gondoltam, hogy teszek vele egy próbát. Na, hát ennyit vásároltam most, ez kb. 16 000 forint volt, akciókkal együtt, úgyhogy most elpakolok, aztán nekiállok az ebédnek, mert nem lesz belőlem énekes halott se. Hát lassan vége van a hétnek, és nem úgy alakult egészen, ahogy terveztem. Kezdjük azzal, hogy a reggelik, azok ugye arról volt szó, hogy majd rizses, tojásos reggelik lesznek, de hát aztán ugye eszembe jutott, hogy vettem ezt a bacon szalonnát, vagy nem is bacon császár szalonnát, úgyhogy
Ezt meg kellett tenni, igazániból belőhettem volna a séromat már előbb is. Hát hogy nézek ki? Na mindegy. Szóval a császárszalonnát tettem meg, mert hogy abból vettem 2 dobozzal, illetve csak az egyiket tettem meg reggelire, még holnap beviszek belőle, és akkor hétvégén megeszem a maradékot, szóval ez most így jött össze. Hát gondolhattam volna erre is, amikor el voltam vásárolni, de nem érdekes. Aztán a zöldségleves, na azt finom volt. Én borzalmasan elégedett vagyok vele, egy borzasztóan egyszerűen összedobott leves volt egyébként, egy pici olajon az egész zacskó zöldségkeveréket megdíszteltem, vagy hát így felengedtem, vagy nem tudom, és hozzáraktam szerintem úgy az 1/3 a kelkáposztának, aztán ugye szintén még egy kicsit díszteltem, felöntöttem vízzel, 2 ízesítéssel ízesítettem, az egyik az a zöldség alapléporom volt, és a másik pedig a csirkeleves alaplépor volt. Ennyi volt az egész, egy nagyon könnyű volt, de nagyon finom ízű, szóval ilyen teljesen oda vagyok érte. A Tominak annyira nem ízlett, mert nem volt benne hús, meg nem tudom, szóval neki túl lightos volt, ami azt illeti. Mindegy, hát ezt kapta, úgyhogy örüljön neki. Aztán mi nem jött össze? Ja igen, kedden szójakockából csináltam szójapörköltet, ami nagyon finom lett, jó lett, de sok lett, mert hogy én ebből kedden ettem ebédre, aztán bevittem szerdára ebédre a céghez, és nem bírtam megenni, csak a felét. Úgyhogy csúszott a lencse főzelék, ugye, amit csütörtök és péntekre terveztem be, azt egyébként mert most csütörtök van, úgyhogy most megfőztem a lencsét, és leadagoltam, holnap beviszek belőle 1 adagot, és a másik, hát a kisebbik részét most itt hűl a pulton, szóval a kisebbik részét meg majd holnap megeszem vacsorára. Akkor ugye megnézem, hogy mit felejtek el mondani, igen, na igen, ugye vettem 1-2 fagyasztott dolgot. Hát a röszti, az csak egyébként akkor világosodtam meg, amikor raktam össze ennek a videónak az első részét, hogy 1 kiló röszti. Hát én azt mikor eszem meg, úgyhogy a Tomi is fogja enni a rösztit. Meg hát azért elég nehéz, mert ugye szerintem azért elég zsíros, vagy hát olajos, vagy nem tudom. Én airfryerben szoktam megsütni, tehát semmi plusz olajat nem teszek hozzá, de így is, hát azért elég nehézkes. A zöldség kis nuggets, hát ízre nem rossz, de nagyon sötét barna, mint hogyha az elősütésnél már úgy oda kozmálták volna, vagy nem tudom. Szóval egy kicsit olyan furcsa ez a nagyon barna külsejű nugget, de nem rossz egyébként. Hál' Istennek ez nem nagy adag. És hát ott van a bécsi szelet, ez az előre gyártott, rántott szelet. Hát én nem ajánlom, megmondom őszintén, lehet, hogy van, akinek ízlik, úgy összességében szerintem nem jó. Tehát én szeretem, ha egy rántott hús vékony, de azért legalább látszódjon már a panír között. Itt ugye összesen 2 húst ettem, az egyiknek a legvastagabb része 2 mm volt, nem a hús része 2 mm volt, és volt olyan része, ahol igazániból nem látszódott, hogy van hús. A panír az jó vaskos, tehát úgy egészen tehát a szelet egészen az gyakorlatilag a 2 réteg vastag panír rész, és hát ezt szintén én airfryerben szoktam megsütni, olajat nem adok hozzá, semmilyen formában, és hát kell sütögetni, viszont hogyha azt szeretném, hogy a szelet belseje is valamelyest megsüljön, akkor addig kell sütnöm, amíg a széle viszont kemény lesz. És ráadásul a szeletnek a 2 oldala az inkább elázik az olajban, mert ez is nagyon tocsog. Szóval én ilyet nem vennék.
amikor azt a Kentucky csirkemell csíkre voltam ráizgulva, és sokszor vettem, azt nyugodt szívvel ajánlottam, mert szerintem az finom. A másik fajta csirkemell, rántott csirkemell az a cornflakes-es panír. Nekem az is oké. De ez a bécsi szelet, ez szerintem ez nem volt kóser. Ja. Úgyhogy szerintem ennyit akartam elmondani ugye a kis okosomból. Szerintem ennyit szerettem volna elmondani. Valami még motoszkált bennem, de most nem jut eszembe. Ja, de eszembe jutott. Az adagolás. Ugye a szója pörköltnél jutott eszembe, hogy én azt hittem, hogy sikerült eltalálnom az adagot, igazság szerint a maradékot főztem meg, és hát ugye sok lett, és gyakorlatilag ugye van a két véglet, az egyedülállóak, akik hát ha csak nem akarnak egy hétig ugyanazt tenni, akkor azzal lehet problémájuk, hogy tudnak minél kisebb adagot csinálni, hogy az ne legyen sok. Tehát amikor kis adagot csinálok, és még az is sok, az zavaró. És a másik véglet meg az, amikor van egy család, meg nem tudom én hány fejlődésben lévő gyermek, aki kb. Mindent föleszik, meg még azon túl is, ott meg ugye nem győznek főzni, meg eleget főzni ahhoz, hogy ugye szóval ne legyen gond abból, hogy valaki éhen marad, vagy valami. Szóval ez ilyen örök probléma nálam, hogy túl sokat főzök még akkor is, ha éppen megpróbálok keveset főzni. Szóval ezt most nagyon fontos volt elmondanom, igen. Na jó van, nem húzom tovább az időt. Mindenkinek szép napot, vagy szép estét kívánok. Ha tetszett a videó, akkor, ahogy szoktam, kérlek titeket, hogy lájkoljatok, esetleg hype-oljátok a videót, vagy iratkozzatok fel, ha még nem tettétek volna, és szeretitek az ilyen tartalmakat, amiket én kreálok. Sziasztok!